Itt vagyunk Sziasztok! a Mesterem szín. És most Parkour. ugrándozni fogunk. Elfele. Nekem sikerült. Jó, nekem is először, amikor nem videóztam. Ja, hogy nem ide kellett volna. Nem, de rá erre a falra. Nem. Nem. Tudom. Szerintem rá kell adni egy kicserni. Nem sikerült. Ez nem fog sikerülni. Á, Erre kell jönni egyáltalán? merre? Aha, De sikerült. és nem hova volt. Értelmetlen. Oda fogadjunk, hogy oda nem tudtátok lenni. Nem ám. Opa. Sikerült! Igen. Á, megvan, hogy kell. Nem áll. Ez is. Egyre jobb vagyok. Ez miért? Ez jó. Hallod, Jó nekem pálya. kiírta, hogy megcsináltam. Micsoda? Hát ügyesen. Igen? Gyere már vissza. Kellett egy gyémántot is. Tudom, tudom nekem visszamenni. is volt. Jó. De vissza tudsz. Jó, most igen. De az előbb rajtállt egy gyerek. A szemétláda. Itt egy kar. Ó. Ez ilyen menő. Én Szerver. laggolok, reggel Én már laggolok kettes. ennél. Én már kettesen vagyok. Ez az. Júj! Oh, Nekem nem. ah. Mm. Most nekem is, de 60 FPS stabil. Nem tudom mitől laggolok. Szerintem a szervez. Lehet. Én nézem amúgy az időt. Én is. Nekem a gyerek a falat. Nekem is. Hol vagy? Hányasnál? Még a tök elejé, hát nem csak ráugrani arra köztatok. Nekem elsőre sikerült. Hát azért nem volt első. De csak... Most járt le? Nem járt le, nem járt le. Nem járt le. Tudom, még van 11 perc. Még 15 percre eltottak, 15-re? nem csak 10. Mert te menő. Mert te azt hiszed, hogy annyi idő alatt végigviszed. Én nem akarom végigmenni időt. Csak én nem tudok fel. És innen hova? Mert a sprint lag... De jó. Én. Az igen, én megint Végigvitted. megcsináltam az ügyesen. De mi a szar? Hogyan? Nem tudom, hogy tudod, hogy szerintem ezt hagyjuk, inkább menjünk el másra. De hogy bak... Mindjárt ez... Akkor te állítsd le, mert én végigviszem. Vagy gyere vissza, azt vidd végig még egyszer. Jó. Mert én már itt vagyok a végében. Abban nem Akkor vagyok. végigviszem, helyett inkább az egy is. Nekem halljuk. Ez eddig eléggé könnyű amúgy. Ma a 4-esnél vagyok. Wow, Ó, hogy az a... profi. Oda. Ups. Jó. Nekem valami hihetetlenül laggoló vissza.
Szerver? Hogy én vagyok ennyire balka. Na, nekem is laggol. Pedig 60-ról nem is mozdul lefele. Hogy Na jó, most megakadtam. Az utolsó előtti checkpointnál megakadtam. Most majdnem. Most a sprint laptopról vagy haszka. Most a hangod is lag volt. Az igen, 60 FPS és beakadok. Nem már! Ez sikerült. Az AC3-at viszi max grafikán, akkor ezt nehogy már ne. Nem? Szerintem ez szerver hiba. Rohagy már meg. Hogy... Jaj, de szeret. Hát a sprintet azért jobban is kitalálhatták volna, mint 200 dupla vét. Hát azt mondom. Azt mondtam már. Most lejjebb ment egy nem FPS. Nem lehet ezt áttenni másik gombra, nem? Valószínűleg nem. Én ezt áttenném a shift-re. Google-ásnak kell a valami. Vagy azt meg a controlra. Ez az. Tovább jutottam. Menj a francba. Ez rohadtul idegesítő. Hol tartasz? Nem, most sem, még nagyon. De most teszem. Melyiken vagy? Most teszem másodjára az utolsó rész. Most meg lefejeltem a plafont, az igen? Nekem meg zsibbad a kezem. Na jó, azt négyeztem. Na, kész. Melyik? Az egyik, mit csináltam. Ja, az elsőt viszed végig. Most megcsináltam. Na jó. Még 6 percem van arra, hogy kivigyem ezt a vackot. Magától ment előre. Az lol. Nem csináltam semmit, és magától ment előre a bábum. Neked ő csak egy báb. Hát nem. Érzőket nem tudsz kupni. De menj már! Egy faragatlan szemét lát. Akkor Stevie. Máshogyan. Hogy ez a... Ez az. Ez az. Ez az. Ne! Rohagy meg. Fúj. Menj már a francba. Még 5 perc. Csak kivisz. Csak kiviszem. 15 perc. Ez már a haladóba tartozik ám. Nem tudom. Én már ilyen tök rutinból csinálom meg a pályákat. Nem tudom, hát gyere meg végre. Yes!
Ez az utolsó checkpoint, megvan. És végigvittem, ott van. Na akkor ennyi lett volna ez a videó. Várjál. Jó, mire? Én is most vagyok a végén. És akkor tovább. Akkor az egyes még végigviszem. Nem kell itt Csak vagyok ma. De te végigvitted az egyest. Én nekem meg van még 4 percem. Hát akkor én lehagytam. Akkor várj akkor. Mindegy, akkor sziasztok, és majd onnan folytatom a következő részben. Jó van. Sziasztok! Akkor tetszett a videó, látjátok és iratkozzatok fel. Sziasztok! Pontosan.